Nincs igazán eldöntve, hogy ez most egy demonstráció, vagy egy ilyen fesztivál, vagy valami happening. Nem tudom, de lehet, hogy hogyha ez így megy idén augusztusig, akkor lehet, hogy ez majd ad egy identitást. Amikor bejátszották a 2008-as Orbán Viktornak a beszédét, az azért menő volt. Akkor elhangzott, hogy ne legyünk a Gazprom legvidámabb barakja. És most már ott tartunk, hogy a mostani Orbán Viktort nem az 1991-es Orbán Viktorral szembesítik, hanem a 2008-assal. Tehát, hogy ez már nem az a köpönyeg, hanem egy másik köpönyeg, és ez is 180 fokot fordult, és ez már a fizika törvényeinek mond ellent, hogy lehet egy olyan köpönyeget kifordítani, ami rajta van egy másik köpönyeg, ami közben kifordul. Ami 2008-ban volt Budaházi, az most a Gulyás Márton. Ugye így minden mozgalomnak megvan a maga tomkettje.